Igen, értem, de az interjú alany lakáscíme és telefonszáma személyes adat, amit csak az ő beleegyezésével adhatnék meg. Igazán rokonszenves, hogy komolyan veszi az adatvédelmet, de én Szabó Ági barátja vagyok, és csak elhagytam a mobilom. Ezt bárki mondhatja. Épp ő mesélte, hogy tegnap éjjel is elképesztő stílusban zaklatta valakit telefonon az interjú után. Az egy barom. De én is a fákért. De nekem a fák a példaképeim. Látta a műsort a tévében? Hogy tetszett a vers? Sajnos nem én láttam. Akkor esetleg elmondhatom. Az ég legyen ti véletek, üllői úti fák. Baromira érdekel, de sajnos nagyon sietek, és nagyon kell a telefonszám. Abban sajnos nem segíthetek. Viszont hallásra. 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 Telefonkönyv 64. Nem is olyan sok. Tessék, ki az? Jó reggelt kívánok! Szabó Ágit keresem. Ki az? Szabó Ágit keresem. Ne szórakozzál, mert Zsolt itt föl lesz hívva, az biztos. Szabó Ágival szeretnék beszélni. Napot kívánok! Már 2 órája, fél 6-kor ment el. Szia! Az Ági otthon van? Sándor vagyok, Tiszteletem! jó munkásember. Szabó Ágival szeretnék beszélni. A nővérje velem veszik ki az oxigént, a vízből. Egyébként nem tudom. Igen, tessék. Jó napot kívánok! Szabó Ágnest kérem. Ki ez a hülye, hogy ilyenkor csönget? Jó eset kívánok, hogy bent tudok önnek segíteni? Szabó Ágnit keresem. Ezen kívül szeretném még mást elmondani. Az Ági otthon van? Jó, tudok még segíteni önnek valamiben. Igen, Szabó Ágival szeretnék beszélni. Viszontlátásra. Is that the taxi company? Szia! I'm telling her this is Shaggy. I need the car cause I've got to go on a journey. Lakik ott nálatok Szabó Ági? And I need a taxi from here to take me on my journey. Can you take me on my journey today? Az Ági otthon van? Well, I'm going to the Hoover Bag shop in Penarth. I'm going to the football with my Uncle Phil. Stockport's relay to Orient Mill. Halló? Kezi csókolom. Na mi az? Ki az? Az Ági még nem jött meg? Ki az, aki erre ilyen? Hello? Az Ági... Ki a geci vagy? Karcsi vagyok, és Judit, mi 34 éves házaspár vagyunk, és Budapesten élünk. Mi Molett házaspár vagyunk, feleségem is Molett, 80 kiló, alacsony, nagyon nagy mellekkel rendelkezik, 140-es bőségű melle van, enyhén gusztusosan borotvált puncia, nagy asszonyosan nagy feneke, és nagyon szeretné azt, hogy több... Ki az? Jó estét kívánok! Ki az? Megint én vagyok. Hogy a rosszabb álljon beléd. Áginak szeretnék üzenetet hagyni. Megyek be a izébe, és megváltoztatom a izét. Az biztos, a rohadás öljön meg. Hogy a rosszabb álljon beléd. Hogy az állna beléd a rosszabb. Az biztos. Szia! Hello! Lakik ott nálatok Szabó Ági? Ez a dal finoman indul ám a végén, úgy ordítok majd, mint sósavba mártott és jól megkínzott, trágár siket fajd. De most még nem csapok. Bocsánat, téves. Jó napot kívánok! Szabó Ágnest kérem. Figyelj, most már tényleg, hogy békén az Ágit vagy szétüt. Nem, azt hiszem félreértem. Te értesz félre, bazd meg. Én csak érdeklődni Akkor szeretnék. dumálj majd, ha akkor átszalsz, mint én. Jó, értem, viszontlátásra. Jó ez így? Vagy csináljuk meg komolyan is. Nyáda.